12 furcsa tünet, ami az epe hiányát jelzi a testedben. Gyakori székrekedés. Az egészséges zsírok fogyasztása segíti az epe kiáramlását az epehólyagból a vastagbélbe, ami kenőanyagként működhet a bélben, így segítve a széklet mozgását. Amennyiben kevés epe áll rendelkezésedre a testedben, úgy gyakrabban fogsz tapasztalni székrekedést, ami hosszú távon komoly károsodásokat okozhat az emésztőrendszeredben, így mindenképpen érdemes komolyan venned ezt a problémát. Jobboldali vállfájdalom. Ha gyakran tapasztalsz fájdalmat a vállad, nyakad vagy állad jobb oldalán, úgy ezek a tünetek akár az epe hiányát is jelezhetik a testedben. Ezeket a tüneteket jellemzően az epehomok okozza, ami azért alakulhat ki, mert az epe sűrűbbé válik, aminek következtében felhalmozódik a májban és az epehólyagban. Végső soron ez a homok nagyobb nyomást helyezhet a testünk jobb oldalán átfutó idegére, ami a már említett területen okozhat fájdalmakat. Puffadás és emésztési zavarok. A különböző zsíros ételek elfogyasztását követően az emésztőrendszerünknek epére van szüksége ahhoz, hogy képes legyen feldolgozni az ételeket. A feldolgozás során az ételeket kisebb részekre bontja, azonban, ha nem áll rendelkezésre elegendő epe a testünkben, úgy ez a folyamat nem megy végbe megfelelően, és akár puffadást és emésztési zavarokat is okozhat. Ez a tünet egyértelműen jelezheti az epe áramlásának hiányát a testedben. Zsíros széklet. Az epe hiányának egyik leggyakoribb tünete a székletben megjelenő változás. Amennyiben érintett vagy benne, úgy azt tapasztalhatod, hogy a székleted színe sápadtabbá válik, valamint állaga zsírosabb lehet. Ez a változás azért következik be, mert a székletben ott maradnak a feldolgozatlan zsírok, amit normál esetben az epénk lebontana. Epekő kialakulása. Amikor a májunkban vagy az epehólyagunkban egyre több zsírlerakódás jelenik meg, úgy az epénk sűrűbbé válik. Ahogyan az epe egyre sűrűsödik, úgy végül kikristályosodik, és kőszerű képződménnyé alakulhat, amit epekőnek nevezünk. Az epekő meglétét jelezheti, ha étkezések után rendszeresen tapasztalsz például hányingert. Hasi fájdalom. Az epehólyag belsejében felgyülemlő epehomok koncentrált koleszterinből tevődik össze, ami akár fájdalmat okozhat a jobb hasi oldalon, vagy a jobb oldali bordaív alatt. Ahogyan az epehomok mennyisége növekszik, úgy egyre nagyobb nyomást fejthet ki a bordák porcaira, ami erős fájdalmakat okozhat. Jellemzően ez a fájdalom erősödik, amikor ülő pozíciót veszünk fel. Száraz bőr és szemek. Az epe jelenléte óriási szerepet játszik az olyan zsírban oldódó vitaminok felszívódásában, mint az A vagy E vitamin. Hiányában kialakulhat száraz szem vagy bőr, mivel ebben az esetben a testünk nem lesz képes felszívni a bevitt táplálékokból az említett vitaminokat. Éjszakai vakság. Az A-vitamin aktív formáját retinolnak nevezzük, és pótlására jellemzően a telített zsírsavakon vagy állati eredetű élelmiszereken keresztül kerül sor. A hiedelemmel ellentétben a sárgarépa nem tartalmaz retinolt, kizárólag béta-karotint, ami a retinol előzetes formája. A retinol hiánya többek között éjszakai vakságot is okozhat, amit leginkább sötétben történő vezetések közben tapasztalhatunk meg leginkább. Sárgaság és zúzódások megjelenése. Amikor az epeutak eltömődnek az epehomok vagy az epekő megjelenéséből fakadóan, úgy a bőrünk vagy a szemünk besárgulhat. Továbbá, ha azt veszed észre a bőrödön, hogy a legkisebb nyomódások is zúzódásokat okoznak, úgy ez a K1 vitamin hiányát mutatja, ami azért alakulhat ki, mert nincs elegendő epéd a vitamin felszívódásához. Bőrkiütések. Az epe fontos szerepet játszik a méreganyagok lebontásában, így hiányának következtében a bőrünkben felhalmozódhatnak az említett méreganyagok, amik különböző bőrkiütéseket okozhatnak. Ezek jellemzően viszkető, vörös foltok formájában jelennek meg, amelyek a mellkas felső részén, háton vagy a has területein alakulhatnak ki. Hasi zsír felhalmozódása. Tudtad, hogy a legújabb kutatások alapján csak az Amerikai Egyesült Államokban minden harmadik ember érintett valamilyen zsírmáj állapotában? Kialakulásának hátterében jellemzően a túl sok cukros és feldolgozott növényolajokban gazdag élelmiszerek fogyasztása áll, valamint a rendszeres alkoholfogyasztás. A zsírmáj megléte többek között állandó gyulladást eredményez, aminek egyik következménye lehet a has területén felhalmozódó nagyobb zsírmennyiség,
valamint az epe szabad áramlásának a blokkolása. Meggyengült izomzat. Ahogyan öregszünk, úgy a testünk számára egyre nehezebbé válik a fehérje bőrben és izmokban történő tárolása, aminek hatására lassan elgyengülhetünk, és a bőrünk is megereszkedhet. Azonban az epe hiánya ezt a természetes folyamatot még inkább felgyorsíthatja, köszönhetően annak, hogy megfelelő mennyiségű epe nélkül a testünk nem lesz képes elegendő E-vitamint felhasználni, ami létfontosságú szerepet játszik az olyan öregedésgátló hormonok előállításában, mint a tesztoszteron vagy a növekedési hormon. Mi okozza az epe hiányának kialakulását? Most, hogy átfogó ismereteket szereztél az epe hiányának tüneteiről, mindenképpen felmerülhet benned a kérdés, hogy miért alakulhat ki egyáltalán ez az állapot. Az epe hiányának hátterében állhat például az alacsony zsírtartalmú étrend követése, a kevés folyadékfogyasztásból következő dehidratáció, valamint a zsírmály állapotának a megléte. Kialakulását továbbá okozhatja még az epehólyak hiánya, ami valamilyen oknál fogva eltávolításra került, illetve bélkárosodás vagy a kevés kolin mennyisége. Hogyan növelhetjük testünk epe mennyiségét? Amennyiben az elhangzott tünetek alapján úgy gondolod, hogy érintett vagy az epe hiányában, úgy íme néhány életmódbeli tanács, ami neked is segíthet megnövelni szervezeted epe mennyiségét. Fogyasz étkezéseid után valamilyen emésztő enzimet, kizárólag olyan típust keres, ami tartalmaz ökörepét vagy tisztított epesót. Ezek az enzimek segíthetnek hatékonyabban lebontani a zsíros ételeket, így hozzájárulva májad és epehólyagod egészségének megőrzéséhez. Próbáld ki a friss gyömbér és a nyers citromlé jótékony hatásait. Kutatások már bebizonyították, hogy a gyömbér jótékonyan támogathatja az epe áramlását a testünkben, és a megfázás kezelésében is a segítségünkre lehet. Igyekezz jó minőségű forrásokból fedezni a tested számára szükséges telített zsírokat. A telített zsírok forrásai lehetnek az organikus húsok, tojás vagy a sajt. Fogyaszt több olyan keserű zöldséget, mint a kelbimbó, karfiol, kelkáposzta vagy az articsóka. A felsorolt zöldségek bizonyítottan javíthatják a májunk hatékonyságát és az epe mennyiségének előállítását. Figyelj oda a folyadékpótlásodra. A folyamatos hidratáció segíthet az epe minőségének megőrzésében, így hozzájárulva ahhoz, hogy könnyebben tudjon áramlani az emésztőrendszerünkben. Végül, de nem utolsó sorban, fogyasz olyan fermentált élelmiszereket, mint a kelkáposzta, kefír, savanyúborka vagy a kimcsi. Ezek az élelmiszerek képesek fokozni az emésztőrendszerünkben előforduló jótékony baktériumok mennyiségét, így hozzájárulva az epe hatékonyabb újrahasznosulásához. Te odafigyelsz az epéd minőségének javítására? Ha igen, hogyan? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tanulságosnak találod a videóban elhangzottakat, úgy kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkolj minket, oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is, és akár támogathatod munkánkat a csatornatagságunk segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!